Tehát akkor hivatalosan bejelenteném, hogy a mai kilakoltatás elmaradt. Egy hónap hosszabbítást kapott a család. Sziasztok, szeretettel köszöntök mindenkit, hogy bemutatott a Nyuzsi Pókhánszló vagyok. Egy picit arról szeretnék beszélni nektek azon kívül, hogy nagyon örülök és köszönöm, hogy itt vagytok, és ezért tudott ez a kilakoltatás meghiúsulni. Arról szeretnék pár szót mondani, hogy hogy is történt ez, és hogy jutottunk el ide a mai napig, hogy ennyi ember itt legyen, és a végrehajtó közben járjon azért, hogy ne legyen meg a mai kilakoltatás. Gyakorlatilag pár hete a Katijék bejöttek hozzánk az irodába, és albérletet kerestek, és mi erről elkezdtünk beszélgetni. Sokan tudjátok, hogy az irodánk tele van plakátolva mindenféle lázító, bankellenes és egyéb transzparensekkel, és arról szólnak ezek, hogy álljunk ki az igazunkért, és ne hagyjuk, hogy elvegyék a házainkat és a hazánkat. Így néz ki a mi autónk is, és így néz ki a mi házunk is. Nem volt nehéz beszédbe elegyedni, és kiderült, hogy ők is egy csalás áldozatai, egy olyan csalás áldozatai, amiről majd itt szerintem Falus Zsolt bőven fog beszélni, úgyhogy erről én most nem beszélnék. Jogilag is megalapozatlan a követelés, erről pedig szerintem Tóth Béla fog nektek beszélni. És elkezdtünk szervezkedni, elkezdtünk beszélgetni a Kopány csoporttal, az Otthonvédelmi Tanáccsal, és aztán jöttek sorba a segítő emberek, akik azt mondták, hogy ezt nem hagyhatjuk, és most mutassuk meg, legyen ez egy történelmi jelentőségű nap, hogy ezen a környéken is megakadályozunk egy kilakoltatást. Gyűltek az emberek, és ezt látta a végrehajtó is, hogy itt bizony valami történik, és gondolom nem szerettek volna velünk konfrontálódni, nézzetek csak körül csupa elszánt ember, aki bárki a testével odaállt volna a kerítéshez, vagy akár az utcába, hogy ide bizony végrehajtó ne jöjjön be. És én azt gondolom, hogy most van itt az alkalom, hogy tapsoljátok meg egymást, mert ez egy csodálatos dolog, hogy kiállunk egymásért. Legyen ez a mai nap példa az egész országnak, hogy amikor emberek összefognak, akár egy kis közösségben, akár nagyon messziről, hiszen ma jöttek Gyuláról, jöttek a Balaton mellől, jöttek Pécs környékéről, és jöttek innen a szomszédból is, és a szomszéd településekről is, legyen ez példa mindenkinek, hogyha összefogunk, akkor meg tudjuk akadályozni azt, hogy embereknek elvegyék a házait, elvegyék az autóját, elvegyék a szabadságát, és az országunkat sem fogjuk hagyni, mert ilyen pici szerveződésekből fogunk kiállni egymásért. Én köszönöm szépen, ha bárkinek tudunk segíteni, minden héten van nálunk összejövetel Szigetszentmiklóson, és erre biztassátok az embereket, ha bármi problémájuk van, akkor forduljanak hozzánk, és hozzátok el ezeket az embereket. Köszönöm szépen! Hát tulajdonképpen most, komolyan mondom, sírnom kellene az örömtől, de inkább kacagok, örülök, látva benneteket, hogy 100-on felül vagytok. Mond nektek a szám valamit, hogy 300. 300 ember megállította a spártaiakat, és mi is meg fogjuk állítani a kilakoltatásokat. Kerülje meg a helyi járat, hát most itt rendezvény van. Tolasson, visszakerülje meg! Szóval, van egy álmom. Szeretném, hogyha segítenétek ebbe. 500 fő! 500 fővel megállítjuk a kilakoltatást. Most csak 120-130-an vagyunk, de végrehajtó már most nem mert ide jönni. Sőt, Nyíregyházán ugyanez volt, pedig nem voltunk ennyien. Mikor meghallják a Koppány nevet, Koppány csoport nevet, már kihátrálnak. Úgyhogy arra kérlek benneteket, lesz következő kilakoltatás is, hiszen tudjuk, hogy a helyzet mennyire rossz, úgyhogy a következő kilakoltatáson is legyetek ott, fogjunk össze más emberekért, idegen emberekért. Láttátok ez a hölgy, hogy zokogott, látva benneteket. Ez valami fantasztikus élmény neki, hogy ennyi ember itt van, és kiállva érte, próbáljátok megvédeni. Úgyhogy én még egyszer nagyon szépen köszönöm mindenkinek, nagyon büszke vagyok rátok, és benneteket a történelem egyszer írni fogja a ti neveteket.
Éppen ezért fogom elkészíteni ezeket az okleveleket, mert ez megmarad. A végrehajtó nevét viszont el fogják örökre felejteni. Köszönöm szépen! Börtönbe vele! Még egy nagyon rövid információt szeretnék közölni. Az előbb hívott a végrehajtó. Szeretne velem találkozni, velünk találkozni, úgyhogy én egy 10 percre itt hagylak benneteket, senki nem menjen el, mert készül a bográk. És... Menjünk együtt! Minden úgy történik, ahogy ti akarjátok. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, tényleg csak egy szó, köszönöm, hogy itt vagytok, és hogy sikerültek megállítani ezt az aljas, gusztustalan szemét, pénzügyi uzsorát, aki mást mond, az hazudik, ezt a konstrukciót, ezt ott kell felszámolni, ahol lehet. Most a kilakoltatásnál lehetett, nem elég, hogy igazunk van. Nagyon nagy szükség van most már arra, hogy kiálljunk a másikért! Ennyire többen azt fogjuk mondani, hogy elég volt a cinkos hatóságokból, a nem létező pénzügyi felügyeletből, és a hamis államból. Ugye, aki követi a mi munkásságunkat, mi nem kevesebbet állítottunk, és ez lett a nevünk is, hogy bank csapda. A csapdán van a lényeg, hogy ezt a csapdát nem csak a bankok állították nekünk, hanem a bankok bankja, azaz a Nemzeti Bank, az a bődületes pénz mennyiség, amit nyilvántartanak, de sajnos azt is csak nyilvántartják. Ha ti azt mondjátok, hogy elég volt, és nem fizetjük az uzsorát, valószínűleg egy újratervezés fog történni, máshonnan és máshogyan kell kifosztani egy másik réteget. Sajnos ugye minket választottak egyébként, alapos elemzés után szerintem mi lettünk a célcsoport. Nem önkéntes alapon valószínűleg nem adtad volna a vagyonodat, így elvették deviza alapon. Zseniális a terv. Mi azt is mondtuk, hogy ezért Simog Andrásnak vagy börtön, vagy kitüntetés jár. Börtön! Mit kapott ez a szemét ember? Mit kapott? Kitüntették! Magas beosztással jutalmazták 6 éves nemzetellenes cselekedetét. Ez, gyerekek, szégyen. Szégyen az, hogy itt ma számos média közül talán csak egy, aki részt vesz. Ezzel is számolnunk kell, elhallgatják az igazságot, ahogy a jogfosztott állapotot is könnyen elő tudják idézni veletek kapcsolatban, hiszen nem ismeritek a jogaitokat. Fogyasztóvédelem, pénzügyi fogyasztóvédelem, pedig jelentsük ki, hogy nincs! Óriási szükség van a kiállásra, és sajnos nem árukapcsolással a devizahitelezés nem fog megoldódni, ezt is be kell látni. Egyre több embernek nem lehet mögé tenni sajnálatosan nemes célokat, így történő alkotmányozás sem. A devizahitelezés önmagát kell, hogy megoldja, és ezt én úgy gondolom, hogy ti képesek vagytok felszámolni. Sőt, csak ti. Azt is sokan tudjátok, hogy mi a jogi utat az bejártuk. Tehát ahol lehetett, ott megfordultunk, épp lefelé jöttünk az autóval, kaptunk egy hírt, hogy az osztrák felügyelet érdeklődik a hazai devizatőke nyilvántartás és pénzügyi csalássorozat iránt. Óriási drama ez a hazai hatóságoknak, akik, és ezt is ki lehet itt jelenteni, mert magunk között vagyunk, nyílt bűnpártolást követnek el! Igen.
úgy folynak bírósági eljárások és egyéb hatósági eljárások, ügyészség, rendőrség, ahol uzsora miatt sokan feljelentést tettetek, pénzügyi szakértőt kisen rendelnek. Igazság szerint a devizatőke nyilvántartás szakértője az, aki annak képzi magát, vagy kijelent, kinevezi magát. Sajnos, térjünk ki még egy rövid kitérő tegyünk a pénzügyi biztosra. Az ő alkalmatlansága az nektek súlyos károkat fog okozni. Az, hogy pénzügyileg és jogilag képzetlen személy lett a pénzügyi biztos, ez a ti veszteteket okozhatja. Szégyen, ez Európa más országában sem fordulhatott volna elő, ezért nem kevesebbet fogunk tenni, mint kezdeményezzük, hogy vonjon le. Le fogjuk mondatni. Sajnálatosan nagyon oda kell figyelnünk arra, hogy nem szabad legitimálnunk a tevékenységét. Ezért mi minden kapcsolatot megszakítottunk vele, teljesen felesleges egy fogalomtalannal, nekünk beszélgetnünk, kiképeznünk. Ebben a posztban nem nekünk kéne őt képezni, védenie kellene bennünket. Ez nem történik meg. Érthető okokból. Nem ismeri jogokat. Úgyhogy nagyon-nagyon fontos a kiállás, és erre buzdítok mindenkit, hogy a következő alkalommal is, mert sajnos nem fognak leállni a kilapoltatások, végrehajtások. Ezért ott kell megfogni, ahol lehet, mert nagyon sok család nem tudja a jogait, ezért nem tud vele élni, és csak ilyenkor szembesülünk vele. És ahogy hallottam, itt Pólka Laci barátom elmondta, szinte a véletlennek köszönhető, hogy erre sor került. Jó, úgyhogy még egyszer nagyon köszönöm, aki eljött, és így tovább! Mondanák néhány szeszemetet erről a kivakultatásra. Tudni kell, hogy itt a háttérben a hitelnyújtó, az OTP bank volt. Azt is tudni kell, hogy ő engedményezte a hitel. Volt ebben egy lakáskasszás történet, amit itt a hitelfelvevők megkaptak egy számlaszámot, ami egy meghatározott összeget kellett befizetni. Ők ezbe is fizették, ahogy az elő volt írva, és egyszer csak a lakáskasszától kaptak egy végrehajtási lapot, hogy végrehajtják az ingatlant. Álltok előtte, mentek be, hogy mégis miért. És kiderült, hogy a bank nem utalta át a lakáskasszának a bőt. Úristen! Tehát ez van a háttérben. Egy eljárási hiba. Közölték, hogy hát ez csak tulajdonképpen egy adminisztrációs hiba. Most mindemellett, ugye végrehajtást kért, és teljesen jogszerűen a lakáskassa. Természetesen ugye a bank bekapcsolódott ebben a végrehajtásban, miután olyan, mint a piros hetes, ő visz mindent. Hiszen akkor a követelés, hogy magasabb, mint a ingatlan értékes. Engedményezte ezt az egész behajtási eljárást az OTP ingatlan, nem, az OTP faktoringnak, mint faktoring behajtó cégnek, és követelés kezelő cégnek, és lefolytatták az eljárást, és a vevő, és most tessék figyelni, találja ki valaki, ki van. OTP ingatlan pont, pontosan. Szóval ez a mocskosság csúcsa. Mafia! Erre nem lehet mondani mást. Lakásmafia! Így van. Lakásmafia, méghozzá intézményesített lakásmafia. Tudjuk, hogy iszonyatos nagy pénzek állnak mögöttük, tudjuk, hogy kiről van szó, tudjuk, hogy csányi. Nem akarom nevesíteni, de azért hadd szokja. Tehát ennyit róla. Még egy pár szót mondanék. A lakás forgalmi értéke 16-18 millió. A felvett hitel 12,6 millió. 1 millió vissza lett fizetlen, durvább. Ugye megtörtént a krak. A bank követelése az engedményezés előtt, mielőtt átkerült a faktoringhoz 24 millió, ahogy a végrehajtóhoz került, a növelt összeg 32 millió változat. És most tessék figyelni, a felvetési vételár a becsérték 70%-a volt, ez 7.840.000. A követelés az OTP bank
fennmaradó követelése cirka 26 millió. Zsadó! Asszapó! Szóval ennyit erre. Ezt akartam elmondani, hogy értsem mindenkit, miről beszélünk. Ez a beszéd, barátom. Akkor, ahogy kívántátok, akkor vonulunk el. 5 perc gyalog séta körülbelül, de szerintem látni fognak a Dunaharasztésai végig megyünk, úgyhogy szépen sorban vonulunk el. Meglátjuk, hogy mit akar majd a végrehajtó, majd itt utána újra elmondjuk. Úgyhogy arra törnék még egy pár embert, hogy aki teheti, esetleg maradjon itt, hogy bár már nem hiszem, hogy megtörténne a kilapoltatás, hiszen most már azért túl vagyunk a szükséges időponton, úgyhogy várunk mindenkit. Baseball ütőt hozzatok! Figyeljetek még egy picit! Szerdán délelőtt 10 órától a Hilton szálló előtt a kedvenc bankárainknak fogunk tüntetni, ugyanis ők konferenciát tartanak a Hilton szállóba. Aki nem tudott idáig róla, az mondja el a többieknek is, és a várban a Hilton szálló előtt találkozunk szerdán délelőtt 10 órakor. A demonstráció az délután 5-ig van bejelentve, úgyhogy hivatalos. Várunk mindenkit oda is. Még amit szeretnék megkérdezni, nem talált valaki esetleg egy szemüveget? Mert annélkül nem látok. Az enyém is kerestetik valahol. Adunk egyet, tudom jó! Thank you.